Oda, úgy, nagyon... Hallod? Maradj. Úgy, nagyon ügyes. Lehet rábaszol egy kicsit, menjél egy kicsit beljebb. Le fog menni másik oldal. Nem. Ott nagyon jó vagy. Fúj, nyertünk. Ez az. Az ki volt? Fúj. Jó, azt a törökönyvet szerintem kimegyek a léget. National-ben láttam az ilyeneket, hogy kell elfogni. Hát most az a könyv az ott marad. Mondjuk így. Kicsit. Igen, a könyvet azt szerintem tedd rá. Tehát biztos, ami biztos. Jó, hát most ez majd valami, azt elviszi.